Ebben a mai videóban 8 plusz 1 olyan egészségjavító gyakorlati módszerről lesz szó, amelyeket alapvetően csak csinálni kell, szinte nem kerülnek semmibe, vagy csak egyszer kell hozzájuk megvenned az eszközt, majd utána évekig tudják ingyenesen szolgálni az egészségedet. Üdvözöllek itt, Ujjai Szabolcs Zoár! Vágjunk is egyből bele. Az első módszer az a tenyér, a kézfej, illetve a láb és a talp nyomogatása, így. Ezzel a módszerrel lényegében a tenyeredben, illetve a talpadon lévő reflexpontokat ingerled, aminek hatására viszonylag gyorsan meg tudod szüntetni a szorongásos, stresszes állapotokat, meg tudod magadat nyugtatni. A fejeden is ugyanígy megvannak ezek a reflexpontok, így a fejed nyomogatása, masszírozása vagy lágy kopogtatása az ujjaiddal hasonló reflexeket vált ki. Ez a nyomogatós, kopogtatós módszer a reggeli ébredés utáni időszakban akár kávé helyettesítőként is szolgálhat, mivel javít a vérkeringéseden és segít beindítani a belső szerveidnek a működését is. A második a reggeli ébredés utáni azonnali vízfogyasztás. Legjobb indítása a napnak, ha az ébredés utáni 5-10 percben megiszol egy fél liter tiszta vizet, például desztillált vizet, ami nem is meleg, de nem is hideg, a langyos a legideálisabb. Akár télen, akár nyáron valamennyit ugye leizzadunk alvás alatt, így a reggeli víz visszatöltés rendkívül fontos, hiszen a testünk nagy része vízből áll. A reggeli vízfogyasztás beindítja a vékonybélnek a működését, megnöveli az éberségünket, így sokaknak akár kávé helyettesítőként is szolgálhat, megemeli az oxigén szintet a vérben, stimulálja a vörös vérsejtek termelődését, beindít egy mini méregtelenítést is, illetve csökkenteni tudod vele a vesekő és az epekő kialakulásának kockázatát. A harmadik a belek masszírozása, nyomása, így módon. Mélyen, amennyire csak tudod, akár egy picit fájhat is, nyomogasd befele, illetve körkörös mozdulatokkal lehet ezt ugye csinálni. Ez egy rendkívül jó módszer arra, hogy rásegíts a belekben elakadt salakanyagoknak a távozására. És akár már 1-2 percen belül kifejti a hatásait, tehát beindul tőle a bélműködésed. A belek külső masszírozásával akár néhány perc alatt megszüntetheted például a székrekedés, csökkentheted a bélgázoknak a mennyiségét, felszabadíthatod az alsó hastájon kialakult feszültséget. Szóval megkönnyebbülést hoz. A bélrendszerünk a második agyunk, így a rendszeres masszírozásával olyan, mintha az idegrendszerünket, az agyunkat masszíroznánk, és a legtöbb ember már pár perces masszírozás után boldogságérzetet, nyugodtságot és érzelmi felszabadulást tapasztal. A negyedik egészségjavító technika, amit meg szeretnék osztani veled, az a légzés. Napjaink egyik legnagyobb problémája, hogy folyamatosan csak kicsiket légzünk. Nincsenek igazából nagy, mély levegő vételeink a nap során, és emiatt állandóan a szimpatikus állapotban vagyunk, azaz a szimpatikus idegrendszerünk az aktív, ami a stresszhez való alkalmazkodásnak az állapota. 5 másodpercig lélegezz be lassan, majd 5 másodpercig tartsd bent a levegőt, és 5 másodperc után fújt ki, majd ezt alkalmanként ismételd meg 5-ször. Amikor a szimpatikus idegrendszered az aktív, állandóan ugye magas a kortizol szinted, mikor elkezdesz rendszeresen mély levegőbe és kilégzéseket végezni, leszeded a stresszt a belső szerveidről, és megnyugtatod az idegrendszeredet. Ez azért fontos, mert amíg a stressz állapotában van a tested, addig a szerveidnél kevesebb az energia, mert a tested egy csomó energiát a stressz, ennek az állandó készenléti állapotnak a menedzselésére csoportosít át. Tehát ha rendszeres mély légzésekkel naponta többször leszeded magadról a
stresszt, a tested vissza tudja csoportosítani az energiát a belső szerveidhez, így azok ugye hatékonyabban tudnak működni, így a gyógyulásuk, a regenerálódásuk is eredményesebb lesz. A rendszeres, mély, lassú levegővétellel levegővétel csökkenti a szorongást, javít a tüdőfunkciókon, serkenti az emésztést, javul az alvásod minősége, és még az olyan súlyos betegségek esetén is javul a gyógyulásnak az esélye, mint a magas vérnyomás vagy a COPD. Az ötödik módszer elsőre furcsának tűnhet, de miután kipróbáltad, meg fogod tapasztalni a hatásait, és egyre gyakrabban fogod csinálni. Ez a mellkas veregetés, pont úgy, ahogyan ugye a gorillák is csinálják. Mutatom. Tenyérrel is lehet ugye csinálni, illetve csinálhatod egy kézzel is. Miközben ugye ezt csinálod, mondogass magadban hasonló mondatokat, mint hogy ugye meg tudom csinálni, erős vagyok, én vagyok a király, legyőzhetetlen vagyok. Ennek hatására már pár másodperc után a szervezetedben megváltozik a hormonoknak a működése, ugyanis ugye itt található a csecsemőmirigy, tehát olyan hormonváltozások zajlanak le ilyenkor a testedben, amelyek megszüntetik a félelemérzetet, megnövelik az életenergiádat és felerősítik az immunrendszered is. A csecsemőmirigy termeli a T-sejteket, az immunrendszerünk egyik legfontosabb szereplőjét, mely a számos immunfolyamatban vesz részt, immunválaszokat működteti a testünkben, illetve a csecsemőmirigy fontos vezérlője alapvetően az egész hormonrendszerünknek. A mellkas veregetős módszert bevetheted olyan helyzetekben, amikor például több energiára vagy kiállásra van szükséged, amikor ugye nagyobb fokozatra kell, hogy kapcsolj. Tehát a segítségével átkapcsolhatod a hormonjaid működését egy éberebb, egy aktívabb állapotba. A hatodik a belassulás, a jelen megkeresése, a stressz megszüntetés legjobb és leggyorsabb módszere. A stressz alapvetően a legrosszabb egészségkárosító az életünkben. A folyamatos pörgés, az egyszerre több tucat dologgal való foglalkozás, amikor például a számítógépeden rengeteg program és böngésző ablak van nyitva, vagy ha ugye folyamatosan egész nap a telefonodat nyomkodod, vagy akár ugye az aggódás, a félelem, de még a türelmetlenség is gerjeszti a belső stresszt. A stressz alatt fokozódik az adrenalin és a kortizon termelődése a testedben, mely ugye hosszú távon növeli a cukorbetegség és a szív- és érrendszeri betegségeknek a kockázatát, az elhízás esélyeit, de ugye még a fekélyek kialakulásának lehetősége is megnő. A jelenbe kerülés nem egy bonyolult spirituális dolog, egyszerűen csak tudatosan kezd el figyelni a legapróbb, legrészletesebb dolgokat körülötted, részletesen figyeld őket, a tárgyakat például, figyelj jobban arra, amit az emberek mondanak neked, kérdezz vissza a beszélgetésekben, figyeld meg ugye a környezetedet, fákat, a levegőt, az esőt. A megfigyelés belassít és egyből leviszi a stressz szintedet. Könnyen a jelenbe tudsz kerülni például egy lassú sétával a parkban, az erdőben, mély levegővétel, amiről ugye a negyedik pontban volt szó, illetve persze a meditáció is sokat tud segíteni. A hetedik egy eszköz, az inverziós asztal, vagy hétköznapi nevén a denevérpad. Az inverziós asztal abban segít, hogy lelógasd magadat fejjel lefele a bokádnál fogva, tehát olyan, mintha ugye egy másik ember megfogná a két bokádat és felemelne, majd lelógatna, csak ezt egymagad tudod csinálni. Az inverziós asztalon, amíg lelógsz, felszabadul a csikójáidra nehezedő feszültség, csökkenteni tudod vele a stresszt, hatására fokozódik a paraszimpatikus idegrendszernek a működése, és segíthet egyes hátfájások enyhítésében is. Látható a képen, hogy hogyan. Az inverziós asztal olyanoknak kifejezetten hasznos, akik például ülőmunkát végeznek, mivel
rendszeres használatával, alkalmazásával erősítheted a felsőtestedet, így a tartásod stabilabb, erősebb, jobb lehet tőle. A YouTube-on keresve sokféle gyakorlatot találsz, amit az inverziós asztalon el lehet végezni. A nyolcadik egészségjavító eszköz, amit javasolni tudok, az a vibrációs pad. A vibrációs pad egy olyan eszköz, amire rá kell állni, és közben rezeg. A vibrációs paddal javíthatod a fizikai kondíciót, erősítheted az izmaidat, nagyon jó például a csontritkulás és a különböző mozgásszervi betegségek esetén. Segít például a végtag műtétek utáni felépülést azzal, hogy gyorsítja az izomerőnek a visszaszerzését és az ízületeknek a stabilitását. És a plusz egy a végére, amivel javítani tudsz egészségi állapotodon, az a csígép. A csígép egy olyan eszköz, ami fekvő helyzetben a lábaidat jobbra-balra mozgatja, és ezzel egyfajta hullámzó hatást kelt a testedben. Mint amikor egy vastag kötelet ugye mozgatsz jobbra-balra. A csígép javítja a jólétérzetünket, javít a vérkeringésen, segít a zsírégetésben, lazít az izmok és az ízületek melegségen, és fokozza a nyirok keringést is. Nagyon jól lehet vele stresszt csökkenteni és energiaszintet növelni. Bízom benne, hogy érdekesnek találtad ezt a videót, és tudtam vele neked segíteni. Ha vannak személyes tapasztalataid, írd meg a hozzászólásokban, mert ezzel másoknak is segítesz. És ha értesülni akarsz a következő hasonló videókról, ne felejts el feliratkozni a piros feliratkozás gombra kattintva. Találkozunk a következő videóban, addig is az egészség legyen veled!